most ebben a videóban érdemes ezt követni a mostanikat, mert én amúgy marhára akarok, és nem is tudom, hogy ki crétingelt, de én nem értem. Amúgy abszolút. Szóval érdemes lesz feliratkozni, mert azért lesz érdemes feliratkozni, mert mindjárt crétingelünk is. Ez a szarvas amúgy csúnyán néz ki egy kicsit. De gyertek, és akkor gyorsan pörgetünk is. És akkor... Ugye megnézzük, hogy mit pörgettem. Jó, mi ezekhez nem értünk. Na mindegy. Gyertek. Érdemes lesz feliratkozni, mert elértem a 11 követőt, szóval léci. Szóval majd légy szíves valaki. Bejött hozzánk egy 2 napos. Fú, de örülünk neki. Remélem nem olyanok lesznek, mint az előző ellenfeleim. Mert azok marhára nem voltak annyira szimpatikusak, és nem voltak ügyesek. Szóval akkor most én... Ó, pont egy szén, ez pont kapóra jön. Valami Ghostface a neve. De miért? Ez nagyon hülye ez a csávó. A nagyobb fát akarta vágni, amikor az csak Strong Axel lehet. Jó. Én összeszedem, lenyomatorkodom az összeset. Mondom. Ja. Nem leszünk agresszívak ebben a videóban. Eddig szoktam agresszív lenni, de... Azt látjátok, hogy már elsőre milyen ládát adott? Még jó, hogy nem kezdett egy vörös-fekete ládát, mert az kapóra is jött volna. Most már milyen durva ez? És Gödex. Azt hittem, hogy valami tök jó lesz. Pedig rá voltam izgulva. És itt vannak az első gyerek farkasai. Szóval nem tudom, majd hagyjuk megrohadni a gyereket ittben, vagy megpróbálunk valahogyan segíteni rajta. Na, mindegy. Volt a Tuna beszédért. Nem tudom, szerintem baj nem mindegyik. Nekem amúgy a barátnőm, az Kajak, cica menő. Az osztálytársam amúgy. Ezzel aztán rohadt sokat fogok kérni, de most őszintén. Na, akkor ővele amúgy marha sokat fogok érni, mert azt látjátok, gyorsan meg kéne amúgy húznom azt a kart, mert ugye elvileg a kövi nap, vagyis igen, Night Only test, és akkor holnap reggel meg ki fog érni, hogy Tonight. Ez amúgy Kajak úgy néz ki, mint az Upside Down, de most mondjatok azt, hogy nem. Szerintem én a csávóval nem is fogok semmit se. Azaz csak én vagyok. Ez. Bár nem szoktam ennyire örömködni, de ez most Kajak úgy néz ki, mint az Upside Down. Most Kajak, mondjátok azt, hogy nem. Még a kinézete is. Csak hát remélkedünk benne, hogy nem demogorgonok fogják levágni az agyunkat, és egy kínai evőpálcikával fogják felszüpörcsülni, de imádkozunk, hogy nem. Szóval léci, legyen meg a nem tudom hány. Szóval léci, iratkozzatok fel, hogy Zánkáig legyen meg a 100 feliratkozó. És én amúgy, hogyha meg lesz a 100 feliratkozó, én marha boldog leszek. Mert ugye én olyanokat akarok forgatni, olyan videókat, hogy Zánkán vagyunk, mert
júliusban fogunk menni Zánkára, és nagyon-nagyon kérlek titeket, hogy kajakiratkozzatok fel, mert hogy, és írjatok kommenteket, hogy mit csináljunk, amikor Zánkán vagyok, vagy mit csináljuk a barátnőimmel, prankeljem-e, hogy legyenek-e prankek, vagy valamik, vagy megviccelem őket így random dolgokban. Nyíj már ki, úgy. És amúgy én ilyen mókás videós akarok lenni. És írjatok, kérdezfelelek lesz. Az biztos, hogy lesz kérdezfelelek. Szóval írjatok kommenteket, hogy mit izéljünk. Úgy értem, hogy és akkor válaszolunk rá, hogy mik legyenek. Keresnem kéne egy random gyors egy ládát, mert rengeteg szín van ott, ahol én jöttem. Szóval mi imádkozunk abba, hogy ebből a izéből, és úgy kaptunk egy revolver. Jó, legalább nem tudunk dögleni. Hagyjuk inkább a szituációnkat. Ilyen közel van a campfire-höz. Úgy ezek most pont jól jöttek. Még kell 2, és már maxra felfelejeztettük. Nincsen bannyifutom. Nehogy most írja ki, hogy night is approaching. Én meg kancsaldögül. Ti. Jó, voltatok ilyen szerencsések, hogy elsőre, amikor megtámadtatok egy random nyulat, akkor adott nektek valamit? Mert én most pontosan így vagyok a bannyifuttal, és amúgy légy mindenképpen iratkozzatok fel, mert nekem az nagyon jó jönne, és akkor rengeteg sok mókás videót is felteszek. Szóval érdemes ezt csekkolni a csatornám. Szóval csekkoljátok, nézzétek, hogy meg lesznek amúgy Zánkán prankek, de ezt ne áruljátok el a barátnőimnek, hogy lesznek prankek, és marha viccesek lesznek, gondolom. Hogy találtam egy ilyen olyan piros pontos izét, majd felveszem nektek videóra a sunyiban. Mert ők amúgy nem szeretik, hogyha a videóban szerepelnek, de ez most kihagyhatatlanná vált. És amúgy ezt megláttam egy Facebook adásban. Sziasztok!